A 9 kapúra. Első fejezet. A 2 jelölt éjszakája. Naktum peremvidékén az emberek nem a békéhez szoktak hozzá, hanem a túléléshez. A királyi főváros messze volt, a kőfalak és tornyok biztonsága pedig még messzebb. Itt a nyugati dombok, a fenyvesek és a mocsarak közé szorult falvakban az életet minden nap újra ki kellett érdemelni. A férfiak úgy vágtak fát, hogy közben félszemmel az erdőt lesték. Úgy aludtak, hogy bármi, amivel védekezhettek, azonnal kéznél legyen. Az asszonyok úgy mostak a kútnál, hogy mindig volt náluk só, vas vagy kés. A gyerekek pedig hamarabb tanulták meg, melyik üvöltés jelent farkast, és melyik jelent annál rosszabbat, mint azt, hogyan kell szépen írni a saját nevüket. Hollóvég sem különbözött a többi falutól. Kicsi volt, szélverte és makacs. A házakat régi gerendákból, agyagból és túl sok javításból rakták össze. A karámok recsegtek, a kutak peremét benőtte a moha, az emberek pedig úgy éltek egymás mellett, mint akik pontosan tudják, ha egyikük gyengül, a sötétség a másikért is eljön. Azon az estén azonban valami más volt. A levegő túl meleg volt az évszakhoz képest. Nem őszi enyheségként, hanem úgy, mintha a föld alatt valami izzana. A szél nem járt rendesen. A kutyák alkonyat előtt behúzódtak az ólak alá. A lovak habos szájjal toporogtak, a tyúkok nem ültek fel fészkeikről. Morva, a falu bábája, 3-szor köpött a küszöbre, mielőtt belépett Elira házába. Rossz ez a levegő, morogta az orra alatt. Túl halk minden. Elira a pricsen feküdt, verejtékben úszva, egyik kezével a hasát markolva. A fájások estére olyan sűrű jöttek, hogy Morvának nem kellett kérdeznie semmit. Elég volt ránéznie az asszony arcára, hogy tudja, a gyermek még ma éjjel megszületik. A sarokban Erion állt. 12 éves volt, de a tekintetében nem sok gyerek maradt. Vékony volt, inos, mozdulataiban már ott lapult valami feszes, túl korán megtanult fegyelem. Bal keze mellett a falnak támasztva egy tompított élő acélkard állt. Nem igazi harci kard volt, legalábbis nem teljesen. Az éle nem volt kiélezve, a hegye nem sebre készült, mégis valódi acélból kovácsolták. Túl nehéz volt egy gyereknek. Túl hosszú a könnyű gyakorláshoz, túl rideg ahhoz, hogy játéknak lehessen nevezni. Morva rápillantott. Tedd azt arrébb, szólt rá. Nem csatába megyünk. De valami közeledik, felelte Erion. A bába felvonta a szemöldökét. Ezt miből gondolod? A fiú az ablak felé biccentett. A kutyák délután óta bújnak, a lovak habosak, a tyúkok a fészkeikben fekszenek, nem az ülőrúdon. Apa azt mondta, amikor az állatok így viselkednek, akkor veszély közeleg. Morva szája széle megrándult. A férfit sokan őrült kalandornak tartották. Mások azt mondták, túl sok romban járt, túl sok régi dolgot látott, és túl sokszor tért vissza olyan tekintettel, mintha valamit otthagyott volna magából az árnyékos helyeken. Abban azonban senki nem kételkedett, hogy tudott harcolni. És abban sem, hogy a fiát nem kímélte, ha tanításról volt szó. Ma éjjel nem hűsködni fogsz, mondta Morva, hanem azt teszed, amit mondok. Erion nem felelt. Tekintete az anyjára csúszott, aztán a kandalló tüzére. A láng furcsán viselkedett. Nem volt nagyobb, nem volt forróbb. Csak időnként egy-egy pillanatra a narancs mélyén kékség villant. Mintha a parázs alatt egy másik tűz akarna utat törni magának. Valami tisztább, valami hidegebb, valami, aminek nem kellett volna ott lennie. Elira észrevette, hogy a fia nézi. Ne ijedj meg, suttogta fáradtan, csak a szél játszik vele. Odakint nem járt szél. A következő fájásnál Elira teste megrándult. Morva gyorsan mellé lépett, 2 kezét már rutinosan mozdítva. A ház hirtelen elcsendesedett, még a deszkák sem recsegtek. A levegő is, mintha visszatartotta volna a lélegzetét. A gyertyák lángja egyszerre megnyúlt, aztán kéken lobbant fel mindegyik. Nem halvány csalóka villanásként, mély,
éles, hideg kékséggel, amely idegenné tette az egész kunyhót. A kandalló kék fénye úgy borult a falakra, mintha nem is tűz volna, hanem valami régi emlék, amely hirtelen visszatalált a világba. Morva hátra hőkölt. Egek őrei. Erion keze reflexzerűen a kard markolatára csúszott. Elira felsikoltott. És megszületett a gyermek. Morva rutinos mozdulatokkal nyúlt érte, de amikor a kezébe vette a fiút, megtorpant. Nem a súlya miatt, nem a sírása miatt, hanem mert a csecsemő körül ott derengett valami a kék lángból, mintha a levegő nem akarná rögtön elengedni, ami vele együtt érkezett. Add ide, lihegte Elira. Morva óvatosan a karjába tette a gyermeket. A fiú erős hangon sírt fel, aztán hirtelen elhallgatott. Kinyitotta a szemét. Nem vakon, nem kapkodva, csak nézett. Morva torkából száraz, idegen hang tört fel. Nem, én ezt nem értem. Erion közelebb lépett. Olyan erővel fogta a kardot, hogy a markolat bőrszíja megfeszült az ujjai alatt. Hadd lássam, mondta. Él? A bába habozott, de Elira félrehajtotta a pólya szélét. A gyermek mellkasán, közvetlenül a szíve fölött hamuszürke vonalak ültek a bőre alatt. Nem anyajegy volt. Még csak nem is horzsolás. Inkább olyan, mintha valami belülről rajzolt volna rá egy zárt, íves jelet. Morva sokáig nézte, de minél tovább figyelte, annál kevésbé akarta érteni. Erion szíve hangosan dobogott. Ez micsoda? Morva elsápadt. Ilyet én még nem láttam. Te már mindent láttál, suttogta Elira. Nem. A bába lassan hátrált egy lépést. Szarvastestű rémeket, csontarcú mocsáriakat, holttébolyosokat, feketevérű farkasokat, igen. Olyan sok förtelem van errefelé, hogy az ember azt hinné, nem tud újat mutatni neki az éjszaka. De ezt nem. A gyermek nem sírt, csak figyelt. Mi legyen a neve? Kérdezte Erion, mert valamit mondania kellett a növekvő csend helyére. Elira sokáig nézte a fiát. Fáradt volt, sápadt, verejték csillogott a homlokán. De amikor megszólalt, a hangja tiszta maradt. Vel, mondta. A neve legyen Vel. A ház fölött akkor valami megmozdult. Nem mennydörgés volt, nem is a szél. Inkább tompa, súlyos rezdülés, mintha az éjszaka mélyén egy óriási test fordult volna meg álmában. Alig 20 kilométerrel odébb, a fenyves mélyén, Varesben egy másik gyermek is világra jött. Ott a fák sűrűbben álltak, a köt pedig nem reggel jött és este ment, hanem napokig ült a völgyekben, mintha valami őrizné. A rejtett holt telepe Vares. Varken a telep szélén állt, egyik kezét a nedves cölöpkerítésre téve, és a szelet figyelte. Magas volt, széles vállú, emberi szemmel is erősnek mondható, de volt benne valami, ami sosem illett volna teljesen a falusi tűzhelyek és egyenes utcák világába. Farkasfülei élesen figyeltek a sötétre, aranyba hajló szeme a fák közét kutatta. A karján sötét szőr futott végig, a mozdulataiban pedig ott volt a vadon csendes fegyelme. Nem volt szörny, de ember sem egészen. Aznap este nyugtalan volt. Nem csak azért, mert Seira már órák óta vajúdott a kunyhójukban, hanem mert a levegő rossz volt. Meleg volt, nehéz, tele valamivel, amit nem lehetett megfogni, csak érezni. Mint amikor a vihar még nem szakadt rá az erdőre, de már ott gyűlik a fák koronája fölött, és minden állat tudja, hogy valami készül. Mögötte léptek közeledtek. Ugyanazt érzed? Kérdezte Derven. Idősebb volt Varkennél, szélesebb, durvább vonású feje, Varkennel ellentétben jobban hasonlított egy farkasra. Arcán 3 méhek futott végig, mintha valaki egyszer egyetlen mozdulattal megpróbálta volna levágni róla fél életét. Farkas jegyei erősebben ültek rajta.
sűrűbb szőr a karokon, markánsabb állkapocs, sárgásabb tekintet. A hátán kerek pajzs függött, oldalán nehéz balta. Varken bólintott. Az erdő hallgat. Az sosem jó, válaszolt Derven, majd a szélbe szimatolt, és Holló vég irányába nézett. Az embereknél is történik valami. Varken állkapcsa megfeszült. Kélor jut róla eszembe. Derven nem szólt rögtön. Kélor nevét Varesben kevesen ismerték, de akik igen, azok nem felejtették el. Ember volt, mégis azon ritkák közé tartozott, akik nem köptek a földre, ha félembernyomot találtak az út mentén. A kunyhó felől fájdalmas kiáltás hallatszott. Varken egyből megfordult. Szeira hangja volt. Menj, mondta Derven csendesen, itt maradok kint. Varken már lépett is. A kunyhójuk alacsony, széles tetejű épület volt, a többi varezsi háznál is jobban belesimulva az erdő sötétjébe. Odabent gyógyfüvek füstje ült a levegőben. Szeira a prémek között feküdt. Farkasfülei hátra simultak a fájdalomtól, ujjai görcsösen markolták a rongyot. Emberibb volt, mint sokan Varesben, de a vér ott látszott rajta. A tekintetében, a fülén, a farka feszült mozdulatában, a karján megülő finom szőrben. Amikor Varken belépett, felé fordította az arcát. Ne nézz így, sziszegte két fájás között. Nem halok bele. Nem is engedném, felelte Varken, de a hangja rekedtebb lett, mint szerette volna. Nerál az öreg bába fel sem nézett. Ha itt akarsz maradni, maradj csendben. Ha nem, akkor menj vissza őrködni, és csak akkor gyere be, ha valami tényleg meg akar enni minket. Varken maradt. Szeira keze a csuklójára zárult. Hallod? kérdezte halkan. Varken nem felelt azonnal. Odakint valóban volt valami. Nem hang, inkább annak hiánya. Az erdő nem zizegett, nem pattant gaj, nem mozdult madár. Még a rovarok is elhallgattak, mintha Vares körül a világ egyetlen nagy, sötét fülként figyelne. A gyermek megszületett. Hangosan, dühösen sírt fel, mint aki nem kér engedélyt ehhez a világhoz. Nerál kezében az újszülött megfeszült. A kunyhóban csend lett. Mi az? kérdezte Szeira lihegve, rögtön gyanakodva. Senki sem felelt. Varken előrelépett, és meglátta. A gyermek szinte teljesen emberinek tűnt, túl emberinek. Puha bőrén alig látszott a farkasvér öröksége. Nem borította bunda a karját, nem futott szőr a vállán vagy a hátán. Csak az apró farkasfülek és a farok árulták el, hogy Vares gyermeke. A színe is teljesen eltért a többiekétől. A haja fehérebb volt, mint a dér. Fehérebb, mint a hold a fenyves fölött. Makulátlannak tűnt, mint akinek nem lett volna szabad megszületnie ebben a kegyetlen világban. Nerál arca megkeményedett. Ezt nem fogják szeretni. Engem nem érdekel, mit szeretnek, mordult fel Varken. Add ide! Az öregasszony habozott. Ilyet még nem láttam. Akkor nézz tovább holnap. Varken óvatosan, de határozottan kivette a gyermeket a kezéből. A kicsi még mindig sírt, de amikor az apja karjába került, halkabban vette a levegőt. Szeira felkönyökölt. Mutasd! Varken odavitte hozzá. Az anya sokáig nézte a gyermeket. Nem látszott rajta félelem. Fáradtság igen, megdöbbenés is. De a szeme mélyén valami más ült. Makacs szeretet. Likara, suttogta végül. Varken ránézett. Biztos vagy benne? Szeira halványan elmosolyodott. Ha már úgy néz ki, mintha a hold maga küldte volna, legalább legyen neve is hozzá. Odakintről ekkor Derven hangja szólt be. Varken! Nem kiáltott hangosan, nem kellett. A hangjában így is benne volt, hogy baj van. Varken még egyszer Szeirára nézett, aztán kilépett a kunyhóból. Derven mellett már ott állt Mira és Serak. Mira vékonyabb volt a többieknél, gyorsabb mozgású, 2 rövid pengével a háta mögött. Farkasjegyei finomabban ültek rajta.
hegyes fülek, aranyba hajló tekintet, hosszú, sötét haj, amely részben eltakarta arcának oldalát. Serak magas volt, komor, hosszú lándzsáját úgy tartotta, mintha a fegyver a karja meghosszabbítása volna. Darwin a fenyves sötétje felé biccentett. Árnyakszagát hozza a szél. A szó súlya ott maradt köztük. Varken hátán hosszú kard pihent, oldalán rövidebb penge, kezében pedig a lándzsa, amelyet ő maga készített évekkel korábban. Most lassan megszorította a nyelet. Mennyi? Mira lehúnyta a szemét, figyelt. Nem sok, de közelednek. Serak halkan köpött egyet a földre. Hollóvég felé. Varken nem kérdezte, honnan tudják. Érezte ő is. A sötét mozgott. Valami alacsonyan csúszott a fák között, néha 2 lábra emelkedve, néha 4-en rohanva, mintha a teste maga sem döntötte volna el, milyen alakot akar tartani. Darwin Varkenre nézett. Ha az embereknél történt valami... Kélor családja, mondta Varken. Mira összevonta a szemöldökét. Ezt nem tudhatod. Nem, de az ő családja a mi családunk is. Varken tekintete a kunyhójuk felé villant. Odabent Seira feküdt. Mellette Likara, aki alig néhány perce született meg, és már is úgy nézett ki, mint akire egyszer legendák tapadnak. Nem akart elmenni. Minden porcikája azt üvöltötte, hogy maradjon. De a szél hollóvég irányába hozta az árnyakszagát. És Kélor neve úgy tűnt, nem véletlenül tért vissza ezen az éjszakán. Megyünk, mondta végül. Darwin bólintott. Mira már indult is. Serak vállára emelte a lándzsáját. Varken még egyszer visszalépett a kunyhóba. Seira rögtön látta rajta, hogy menni készül. Nem mondd, hogy most akarsz hőst játszani. Nem hőst, mondta Varken. Adósságot. Seira szeme összeszűkült. Kélor? Varken bólintott. Az asszony fáradtan kifújta a levegőt, aztán a gyermekre nézett. Menj hát, de ha meghalsz valami emberi ostobaság miatt, én öllek meg újra. Varken halványan elmosolyodott. Ettől féltem. Aztán kilépett az éjszakába. Hollóvégen morva sót szórt az ajtó elé, a maga régi babonás módján. El kell rejteni, suttogta. A jelet mindenkitől. Csak mi tudunk róla, mondta Elira kimerülten. Te, én, Erion. És maradjon is így, vágta rá a bába. Odakintről ekkor halk kaparászás hallatszott, de nem olyan, mint egy házi állaté. Mindhárman megmerevettek. Erion megfordult, teste készenlétben állt. Kardja ugyan nem volt éles, de volt súlya, és az apja megtanította, hogyan kell használni. Hirtelen ütés érte a ház oldalát. A következő pillanatban a tyúkok odakint egyszerre kezdtek eszelősen viselkedni. Valami nekiment a karának. Fa recsent valahol. Egy kutya fájdalmasan felnyűszített, majd hirtelen elhallgatott. Maradjatok mögöttem, szólt Erion, bár a hangja magabiztos volt. A szíve úgy verte a mellkasát, mintha ki akarna törni. Morva az ablakrésekhez lépett, aztán ijedten vissza. Szörnyek, lehelte. A bába most már remegett. A ház oldala mellett, ahonnan az ütés hangja érkezett, valami megállt. Aztán lassan, elég lassan ahhoz, hogy ne a véletlen műve legyen, karmait belemélyeztette a gerendába. A fa nyöszörögve engedett. Rostjai felsírtak a nyomás alatt, miközben a karmok az ajtó irányába indultak, végighúzva maguk után egy hosszú, recsegő sebet a falon. Mintha a kintálló lény tudná, hogy odabent mindenki hallja. Morva megdermedt. Az ajtót, suttogta. Erion a reteszhez lépett. Zárva volt. Odakint valami megállt. Velmelkasán a hamuszürkejel egy pillanatra elsötétedett. A kék fény nem lobbant nagyobbra, de az árnyak a ház sarkaiban mintha hátrébb húzódtak volna tőle. Erion kardja nehéznek tűnt a kezében, nehezebbnek, mint máskor.
Az első ütés ekkor érte az ajtót. A másodiknál por hullott a falakról. A harmadiknál a fa közepe megrepett, és a hasadékon át egy fekete, hosszú ujjú, csontos karmú kéz nyúlt be. A kéz átnyúlásával a halál szaga is bejutott. Morva felsikoltott. Erion előrelépett, és minden erejével lesújtott. A tompított acélkard nem vágott úgy, mint egy igazi penge, de súlya volt. Több, mint amennyit egy 12 éves fiú kezébe bárki józanul adott volna. A csapás tompán durrant a csonton. A kar recsent és visszarándult. A túloldalon a lény dühösen, rémesen mély hangon felmordult. Aztán erőből sújtott le. Az ajtó berobbant. Fekete köd ömlött a kunyhóba, sűrűvé, rothadás szagúvá téve a levegőt. A köddel együtt 3 alak tűnt fel. Farkasra emlékeztettek, de nyúlánkabbak voltak, torzabbak. 2 lábra emelkedtek, aztán újra előre görnyedtek, mintha a testük nem tartozna egészen ehhez a világhoz. Szőrük nem rendes bunda volt, inkább koromszerű sötétség. A szájuk túl mélyre hasadt, a szemük helyén üres feketeség ült. Ányfarkasok. Erion nem ismerte ezt a nevet, csak az volt a fejében, hogy ha rosszul lép, elérik az anyját és vele együtt az öccsét. Az első lény rávetette magát. Erion oldalra fordult, ahogy Kélor tanította. A karja majdnem kiszakadt a helyéről, amikor a kardot felrántotta, de a nehéz acél találkozott a támadó állkapcsával. Nem vágta le, nem ölte meg, de megállította. A lény hátra csapódott, mire kintről egy lándzsahegye fúródott át a mellkasán. Az ányfarkas felvinnyogott, aztán fekete hamuvá omlott. Erion döbbenten nézett fel. Az ajtóban Varken állt. Lándzsája még a széteső ánytest maradványai között remegett. A csukjája alól aranyba hajló szem villant. Mögötte Darven pajzsal rontott előre, oldalról Mira csúszott be a kunyhó elé, tengélyi fekete port ráztak le magukról. Serak a törött kerítésnél tartotta fel a következő lényt. Még tudsz állni? Kérdezte Varken. Erion levegő után kapott. Tudok. Varken tekintete a fiú kezében lévő kardra villant. Egy pillanatra, mintha felismert volna rajta valamit, de nem szólt róla. Akkor ne engedd be őket. A következő ányfarkas már ugrott is. Darven pajzsa csattant a testén olyan erővel, hogy a lény visszazuhant a sárba. Mira 2 pengéje keresztben villant, Serak lándzsája pedig oldalról szúrta át a vállát. A szörny vonaglott, karmolt, recsegő hangon próbált újra felállni, amíg Varken lándzsája végleg a földre nem szegezte. Ezek a lények gyengék voltak hozzájuk képest. Nem jelentéktelenek, csak nem olyanok, amelyekkel Varkenék először találkoztak volna. A falusiaknak azonban egyetlen ilyen is elég lett volna a halálhoz. Egy ányfarkas megpróbált bejutni a törött ajtón. Erion viszont elé lépett. A kardja túl nehéz volt, a karja remegett, a félelem ott dobogott a bordái mögött, de már nem bénította. A lény lecsapott. Erion emelte a pengét. A karmok szikrázva csúsztak le az acélon. Oldalra fordult, térdből indítva a mozdulatot, ahogy az apja 100-szor javítatta rajta a gyakorlótéren, és válból visszacsapott. A tompa él nem nyitotta fel a torkot, de a kard súlya szétzúzta, amit ért. A lény megtántorodott. Varken azonnal befejezte. Pár lélegzetnyi időre csend lett. Csak a falu távolabbi részeiből hallatszott rikoltás, csattogás, kutyák vonítása. Aztán egy férfi kiáltása. Többen vannak, mondta Serak odakintről. Darven felmordult. Akkor kevesebben lesznek. A következő roham a kerítés felől jött. Nem sokan, 6, talán 7 ányfarkas. Gyengébbek, mint az a sötétség, amelyből születtek, de gyorsak és könyörtelenek. Nem gondolkodtak, nem hátráltak, mintha valami távolabbi akarat lökte volna őket előre. Varkenék tartották a kunyhó környékét. Darven pajzsal zárta az udvart, minden becsapódásnál mélyen megvetve a lábát a sárban. Mira ott volt, ahol rés nyílt, pengéi gyorsan, hidegen dolgoztak. Serak hosszú lándzsájával nem engedte, hogy a lények egyszerre rontsák meg a vonalat.
Varken pedig úgy mozgott közöttük, mintha előre hallaná, honnan jön a következő támadás. Erion nem volt közéjük való. Mégis ott állt. Nem mögöttük, köztük. A kardja minden mozdulatnál húzta a karját. A válla sajgott, tenyere égett, de amikor az egyik ányfarkas áttört Mira mellett, Erion elé lépett, és oldalról teljes erővel beleütötte a pengét a lény bordái közé. A csapás nem volt szép, de elég volt. A lény felborult, szeraklándzsája pedig azonnal a földhöz szegezte. Te biztos Kaelor vére vagy, mordult Darwen, félig elismerően, félig bosszúsan. Erion felkapta a fejét. Ismertétek apámat? Varken nem nézett rá, a fák közét figyelte. Jobban, mint hinnéd. Akkor miért? Most ne. A sötét újra megmozdult, de ezúttal nem rohant. A falu peremén, a fenyves fái között valami magasabb alak állt. Nagyobb volt a többinél. 2 lábon állt, de a testtartása mégsem volt emberi. Vállából fekete pára folyt lefelé, mintha a sötétség nem tudna egészen a testéhez tapadni. Feje farkasszerű volt, szája hosszú, szemei mély, üres gödrök, amelyekben hideg értelem derengett. Csak nézte őket. Varken lassan megemelte a lándzsáját felé. Darwen is észrevette. Na, az már nem olyan, mint a többi. Mira halkan fogai között sziszegte. Az nem köztük van, az figyel minket. A kunyhóban Vel melkasán a jel ismét elsötétedett. A kék fény egyetlen pillanatra fellobbant. Nem nagyra, nem vadul, csak annyira, hogy a fák közti alak feje lassan a ház felé forduljon. Erion látta ezt, és Varken is. A levegő megfeszült. Aztán távol, a keleti dombok mögött, a fekete ég alján halvány szürkeség jelent meg. Hajnal közeledett. A vezér felmordult. Az ányfarkasok maradéka egyszerre hátrált meg, mintha parancsot kaptak volna. A vezér még egy pillanatig állt a fák között. Tekintete a törött ajtóra, Elira házára, majd Erion kardjára siklott. Végül Vel felé. Aztán hátralépett a ködbe, és eltűnt. Nem menekült, csak elment. A falu lassan hangot talált maga körül. Valaki sírt, valaki segítségért kiáltott. Valahol egy gyerek nevét ordították. A kakasok nem rikkantottak, a kutyák elő sem bújtak. Hollóvég túlélte az éjszakát. De már nem volt ugyanaz a falu. Erion a küszöbnél állt, a nehéz acélkarddal a kezében, vére csöpögött a markolatról. A karja remegett. Nem tudta a fáradtságtól, a félelemtől, vagy attól, amit az imént látott. Varken mellé lépett. Mi volt az? kérdezte Erion halkan. Varken sokáig nem válaszolt. A fák között már csak a köd mozgott. Valami, ami most tanult rólunk, mondta végül. Erion lenézett a kardjára. És visszajön? Varken tekintete Elira házára csúszott. Odabent Vel újra csendben feküdt anyja karjában. A kék fény eltűnt, de a levegőben még maradt belőle valami. Mint egy hang, amelyet már nem hallani, de a csontok emlékeznek rá. Igen, mondta Varken, vissza fog jönni. A fenyves mélyén, távol Hollóvégtől, Varázsben Likara sírt egy kicsit, majd elaludt. Hófehér haja halványan derengett a hajnal előtti férhomályban. Seira magához ölelte, mintha a testével is el akarná takarni a világ elől. Azon az éjszakán Noctun 2 gyermeket kapott. Az egyik kék tűzzel született, a másik a holdfehérségével. De az éjszaka egyelőre csak az egyikük nevét tanulta meg.